Dunai márnahorgászat új alapokon. Teljes módszer bemutatása. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor. Egy késő őszi márnahorgászatra készülök. A Duna vízállása tökéletes, az időjárás rendkívül kellemes, minden adott ahhoz, hogy érdemes legyen rápróbálni. Ebben a kis filmben szeretném nektek bemutatni azt, hogy mennyire egyszerűen és hatékonyan művelhető már a folyóvízi horgászat is. Mielőtt ezt részletesen bemutatom, előtte egy érdekes gondolatot hadd osszak meg veletek. A közelmúltban láttam egy nagyon érdekes kisfilmet, amely az AI-ról, a mesterséges intelligenciáról szólt. Ebben a film készítője nagyon helyesen rávilágított arra, hogy ebben nincs egy ilyen lassú, folyamatos, exponenciális fejlődés, hanem robbanásszerű. Tehát az AI tegnap még azt tudtuk, hogy létezik, ma pedig az élet minden területén ott van. Felfoghatatlanul gyors a fejlődés üteme. De nem csak az AI, hanem tulajdonképpen minden az élet területén rendkívül mértékben felgyorsult és felfejlődött. Na most a horgászat is valami hasonló robbanásszerű fejlődésen megy keresztül, hiszen egyre jobb, egyre hatékonyabb, egyre fogósabb csalikat, csalogatóanyagokat és horgászeszközöket használunk. De jól megfigyelhető az is, hogy van a horgászoknak egy szűk rétege, akik alapból elutasítanak minden új technikai eszközt és horgászmódszert, alapból elutasítják mondjuk a rendkívül hatékony metódféder horgászatot, utálják mindazokat, akik elektromos kapásjelzőt használnak, nem hajlandók alkalmazni a modern pontyhorgászat vívmányait, a halradarok vagy szonarak ellen kampányolnak, és még hosszasan sorolhatnám a sort, ők mind a mai napig legszívesebben a hagyományos régi módszerekkel, mondjuk egy bambuszbottal, úszós készséggel és földi giliszta csalival kergetnék a halakat. Ez mind szép és jó, és ha ők így szeretnének horgászni, hát tegyék, ez mindenkinek a saját döntése, de a fejlődés útjába állni és azt meggátolni nem lehet. Hogyha az ő szavuk lenne a mérvadó, és kvázi ők irányíthatnák a világot, akkor mind a mai napig nagy valószínűség szerint lovasszekérrel járhatnánk az utakon. Viszont azok, akik befogadják az új információkat, akik képesek a folyamatos tanulásra, azok nagyon gyorsan, 1-2-3 éven belül bármilyen horgászmódszerben professzionális szinten tudnak fejlődni. A legjobb példa erre egyébként, ha megnézzük a Metódféder Országos Bajnokság 2025 évi dobogós helyezettjeinek az átlag életkorát nem haladja meg a talán 23-24 évet. A legfiatalabb dobogon álló versenyző, aki a második helyen végzett, 18 éves volt. Tehát ezekre a srácokra nem lehet azt mondani, hogy 20 éves horgásztudás után jutottak el arra a szintre, hogy már képesek voltak maguk mögé utasítani bárkit. Vagy nézzük meg, ha csak a metódféder horgászatnál maradunk, a nemzeti válogatott életkorát. Az sem lehet több 25 évnél. Hát ezek a srácok néhány éve kezdték a horgászatot, és néhány éven belül olyan magas szintre fejlődtek, hogy képesek világbajnokságot megnyerni, vagy bármelyik tó partján mindenkitől többet fogni. És újfent önmaga ismétlem, ez minden horgászmódszer igaz, legyen szó ragadozóalas horgászatról, nagypontyhorgászatról, tengeri horgászatról, bármiről. Tehát aki képes erre a gyors fejlődésre, az nagyon gyorsan komoly eredményeket tud elérni. Na, felvezető után megmutatom nektek, hogy mire számíthattok ebben a kisfilmben, és milyen meglepetésekkel készültem a folyóvízi horgászat terén is. Összeállítottam már azt a kis bázist, amelyről horgászni fogok. Tulajdonképpen már csak egyetlen dolog van hátra, hogy elkezdhessem a horgászatot. Elő kell készítenem, be kell kevernem azt a csalogató anyagot, amelyet végül kosárba töltve a Dunába fogok bedobni. Na most, ha folyóvízi horgászatról beszélek, akkor az emberek döntő többségében, főleg az idősebb korosztályban elsőként az ötlik fel, hogy csak úgy lehet sok halat fogni, hogyha nagy mennyiségű csalogató anyagot juttatunk be a vízbe. Bár ez nem alaptalan, hiszen amikor én is kezdtem a horgászpályafutásomat, és ez ilyen kellemes emlék, megmosolyogva mesélek erről, a régi filmjeimben visszanézhető, az öreg Merci háta mögött, amikor kevertem dézsaszám, nem túlzás, egy dézsaszám az eredetőanyagot, áztattam a kenyeret, és akkor a végén gyúrtam a hatalmas gombócokat, majd dobáltam be a Dunába, és így fogtam a dévérkeszegeket, jászokat, paducokat és mindent, ami Dunában élt, akkor valóban a horgászatnak, a folyóvízi eredményes horgászatnak azt gondoltuk, hogy csak ez az egyetlen eredményes metodikája. Míg most
sokkal egyszerűbben, sokkal kevesebb csalogatóanyaggal, sokkal olcsóbban és még hatékonyabban lehet halat fogni. Most bármilyen hihetetlen, egy egész napos horgászatra bőven elegendő ez a néhány tasak előre megnedvesített kész, bevetésre kész csalogatóanyag. Ugyanis a fő célhalom a márna. Most mi kell a márna horgászatához? Kell kevéske ragasztott csonti, ezt már elkészítettem, majd megmutatom, ott van a vödörben, és kell olyan etetőanyag, amelyet szívesen fogyaszt. A márna köztudottan, főleg az őszi időszakban szívesen fogyasztja a fehérjedús táplálékot. Akkor miért bajlódjunk a hagyományos, poros, mondjuk klasszikus, sajtos etetőanyagok bekeverésével, amikor itt van ez a Ready Method pellet család őszi változata, amely tulajdonképpen az acskóból való kibontás után azonnal kosárba tölthető. És nem csak a pontyok állóvízi horgászata során hatékony, hanem a folyóvízen, a márna horgászatában is rendkívül eredményes. Egy ilyen tasakban 600 g megnedvesített pelet van. Egyébként ebből van minden évszakra megfelelő változat. Ugye most ősz van, én ezért is választottam az őszi változatot. Tehát van tavaszi, nyári, őszi, téli. Ezek nedves peletek, egy nyomással összenyomható, így azonnal kosárba tölthető, és mint látható, a peletszemek között vannak színes, narancsárga és piros angolmózsa szemek, amelyek édes ízesítésűek. Ebből használok 2 csomaggal, ez képezi a keverékem alapját, és most jön 2 csomag, 2026 évi újdonság. A Carp Mikropellet már ebben a tasakban nem ismeretlen a tájékozott horgászok számára, hiszen az egyik sikertermékünk, de ennek nem volt eddig megnedvesített, készrekevert változata. Ez hasonlóképpen, mint az előbb bemutatott halas alapú Aquagarant peletekhez, ez is nedves, egy nyomással összenyomható és kosárba tölthető, de ugyanakkor meg gyorsan oldódik. Ebből az édesadanász, ami belekerül a keverékembe, és a másik pedig az eper. 2 klasszikus édes változat, amely a halas alapú pelettel keverve tökéletes állagot és tökéletes csalogató formát képez. Ez egy nagyon szép, színes, látványos peletkeverék lett így, amelyet nem lehet elrontani, hiszen ennyi volt a bekeverése. Tudom, hogy nagyon sok horgásznak folyamatos problémát okoz az, hogy mennyi vizet kell hozzátenni, nem lesz túlságosan tapadós, nem marad túlságosan száraz. Nem tudjátok elhibázni. Kész, ennyi volt. Lehet kosárba tölteni. Ha néhány évvel ezelőtt nekem valaki azt mondja, hogy ez a kisvödörnyi etetőanyag valójában pellet mix, és mondjuk maximum 2 liter ragasztott csonthukac elegendő egy egész napos márna horgászatára, akkor szinte biztos, hogy kinevettem volna. De akkor most magamat nevetném ki, hogy lám, tényleg ennyi elegendő? És bizony elegendő. Higgyétek el, kosárral, folyamatos aktív horgászat során sem lehet többet bejuttatni egy aktív egésznapos horgászat során, és hogyha ezt jól csináljuk, akkor szinte biztos, hogy nem egy márna fogja ezt meghálálni, és nincs szükség többre. Kezdődhet is tulajdonképpen a horgászat, hiszen minden elő van készítve, nem csinálok semmiféle alapozó eretést, nem csinálok semmilyen plusz dobást, felcsolizok, és azonnal megkezdem az aktív horgászatot. A csali, ami a horogra kerül, az csonthukac. Nagyon sok egyéb eredményes csalija van a márna horgászatának, de ha legegyszerűbben, leggyorsabban akarunk márnát fogni, akkor használjunk csonthukacot. Egy 10-es méretű horogra 5-6 szemet feltűzve bőven megteszi. Már is képbe kerül egy nem megszokott folyóvízi kosár, amelyet használok, ennek a neve Alcatraz. Ez a börtönről, vagy a börtönszigetről kapta a nevét, ugyanis szinte minden oldala zárt, egyedül a felső része, és annak is csak a 2/3 nyitott, itt lehet megtölteni. Ez a kosár, főleg, hogyha ragasztott csontit is használunk, kifejezetten előnyös, mert sokkal tovább megtartja, lényegesen lassabban oldódik ki belőle, mint bármilyen nagyméretű egyéb 2 oldalán nyitott alagút kosárból. Nekem nagy kedvencem egyébként a
saját kínálatunkban található Big River kosár. Ez így néz ki, ilyen hatalmas kapaszkodó körmökkel van ellátva, de ahol most horgászom, olyan gyors a víz, hogy ebből is 2-3 percen belül a legerőteljesebben belenyomott töltet is kioldódik. Az pedig túl gyors. Ebből viszont legalább 7-8 percnek el kell telni, hogy ki tudjon belőle oldódni. De hogyha lassabb vízen horgászunk, akár 10-15 percig is benne marad a töltet. Szépen lassan, folyamatosan adagolva a tartalmát. Erre van nekünk most szükségünk. A kosár mérete itt a talpán jól látszódik, 200 g. Ez megtöltve minimum 250 g. A távolság, amivel horgászok, az kereken 40 méter, mint látható, a főzsinoromat beakasztottam az orsó dobján található klipszbe, és ezt egy fehér zsinórjelölő filccel már meg is jelöltem, hogy ide mindig visszataláljak, és nagyon fontos, hogy bedobás után ki is kell akasztanom minden dobás után az orsó klipszéből a főzsinort, mert egy vehmensen kapó márna szinte biztos, hogy minden alkalommal olyan erőteljesen lódul meg, indul meg, hogy a féket is meghúzza. Hogyha nem tudunk olyan gyorsan reagálni, ha nem tudjuk olyan gyorsan kiakasztani a klipszből a főzsinorunkat, akkor vagy a horogelőkét, vagy akár a főzsinort is eltépheti a hal. De hát ez egy pillanatműve, tehát hogyha az ember tudatosan végig gondolva horgászik, akkor nagyon gyorsan ki tudja akasztani, és ha nem volt kapás, akkor be tudja akasztani, és mindig azonos pontra tud horgászni. Nagyon fontos, azonos pont. Tehát lehet össze-vissza dobálni, lehet metódozni a Dunán is, lehet próbálkozni, úgy is fogunk halat ezzel a metodikával, 100%-ig biztos vagyok benne, csak az nem mindegy, hogy mondjuk egy nap lesz mondjuk 5 kapásunk, vagy 25 kapásunk. Ha megpróbálunk egy adott helyre horgászni, ha megpróbálunk egy adott sávot pontosan megetetni, ezzel a minimális mennyiségű csalogatóanyaggal pont elegendő ahhoz, hogy abban a sávban több hal gyűjjön össze, mint bárhol máshol. És értelemszerűen, ha több hal mozog azon a területen, akkor előbb lesz kapásunk is. Elindítottam a stoppert, és maximum 10 percet várok. Az látszódik, hogy a Dunának, e folyószakasznak a legsodrósabb és egyik legmélyebb részén vagyok, és mint látható, ezt részesítik előnyben a hajók is. Hát amit előttem elment, ez maximum 80 méterre a parttól csorog el. Eltelt 10 perc. Kiveszem a végszereléket. Mint látjátok, a kosár teljes egészében kiürült. Viszont azt érzékelem, hogy ez a 200 g, bármennyire soknak tűnik, mégis kevés. Most megpróbálok feltenni egy nagyobb méretű kosarat. Ebből az Alcatraz kosárból egyébként van 240 és 270 g súlyú is. Most egy 240 g-osat fogok feltenni. Ezt megtöltöm, a csalit leelnőzzöm. Ragasztott csonti fele. Így. A másik fele pedig etetőanyag. Pontosabban mikropelletkeverék. Jó belepasszírozva. Tehát 240 g az alapsúlya ennek a kosárnak. Puposra töltve, mit satszolsz? Mennyi ennek az össztömege? 3 másodpercig várok. Mi a tipped? 3, 2, 1, 0. Oké, most már nem kell tippelned. Itt van egy digitális mérleg. Ezen pontosan meg tudom mérni a súlyát. 316 g. Na, ez már azért becuppant rendesen. Féket kiazítom, klipszet kiakasztom, állványba botot leteszem. Bármilyen hihetetlen, még ez is arrébb-arrébb mozdul. A spic jelzi. Na most állt meg. Ha megkopik a zsinórjelölő filc által hagyott jel, akkor ezt nagyon könnyen lehet újra pótolni. Magic Pen tudja a dolgát.
Ez volt a második dobásom. Ez már ugye megnövelt 240 g alapsúlyú kosárral történt. És tessék, itt a márna. Tehát nem kell nagyon sokszor bedobni, nem kell nagyon sok csalogatóanyag. Ha megfelelő sávban, megfelelő helyen van, megfelelő végszerelékkel felkínálva minden, lám, a második dobás. Na most persze sokakban felmerülhet a kérdés, hogy 300 g feletti ösztömegű kosár bevetés ilyen könnyedén történik egy horgászbottal. Milyen fajta bot az? Hát persze e film egyik főszereplője az új folyóvízi féderbotom, amelyet szeretnék nektek bemutatni. Eddig is voltak erős, megbízható, rugalmas folyóvízi botjaim, de azt gondolom, hogy most tartunk azon a szinten, hogy megalkottuk a tökéletes. Mondhatnám azt is, hogy törhetetlen féderbotot, de hát ugye ilyen nincsen, mert minden eltörhető, de hogy az átlagostól sokkal többet bír, az nem kérdés. És amellett, hogy rendkívül erős, ugyanakkor nagyon rugalmas is. Mint látjátok, nagyszerűen leköveti a halat. Már csak a szákolás van hátra. Ez igen. Ettől jobb kezdést. Gyere csak ide, babám. Horog tökéletesen akadt. Na hát így kell kezdődnie egy eredményes dunai horgászatnak. Mindenféle előetetés nélkül, íme a folyó királya. Ez a szép dunai torpedó, gyönyörű márna. Ja, az előetetésről jut eszembe, hogy gondolom látva a csónakokat a háttérben, a kétkedőknek már is az ötlik fel a fejükben elsőként, hogy oké, persze, semmiféle előetetés nem volt, akkor mi a francnak vannak ott a csónakok? Az biztos már hetek óta szórják neked itt a takarmányt, hogy a márnák ide jöjjenek. Hát azt minden filmemnél megkapom. Ezen már tényleg csak mosolygok. A horgászbot, amivel itt most horgászok, ez a Kaiwo-val Kína egyik legnevesebb, legjobb minőségű horgászbotokat előállító gyárával közösen készült legújabb folyóvízi féder horgászbotom. A neve Baidume Extreme 500 River Féder Kaiwo 395 EXH. Ugye ez már a harmadik olyan bot család, amelyet a Kaiwo-val közösen fejlesztettünk. Az első az a Black Edition Kaiwo Long Range nagy távolságú horgászathoz kifejlesztett nagypontyos horgászbot családunk, amelynek a leghosszabb tagjával hitelesített körülmények közepette 197,5 métert dobott a második Haldorádó közönség találkozón az a horgász, akinek életében először adtuk kezébe ezt. Csináltunk akkor egy távdobó versenyt, amelyre 19 jelentkező érkezett, és mindenki ugyanazzal a felszereléssel, ugyanazzal a horgászbottal, ugyanazzal az orsóval, ugyanazzal a komplett végszerelékkel kellett, hogy dobjon, 125 g ólom nehezékkel, és mint ahogy korábban már ugye a tesztjeink is ezt bizonyították, akár 200 métert is könnyedén lehet vele dobni, de professzionális kézbe kerülve szerintem ettől nagyobbat is képesek ezek a horgászbotok elérni. A második közösen kifejlesztett horgászbot családunk, amely már szintén forgalomba került, és bemutattuk Sipos Gábor kollégámmal közösen egy nagyszerű horgászfilmben, a Látóképi víztározón, az pedig a Baidume Teamfeder Kaiwo Longcast 395 és 425 cm hosszúságú féderbotjaink, amelyek a távdobó féderbotos horgászatot helyezik, nyugodtan mutatom, új, magasabb szintre. Ez nem jelenti azt, hogy ezekkel a horgászbotokkal akár egyből világrekord távolságban lehet a végszeréket bedobni. Amiben másabbak a megszokott horgászbotjainktól, hogy a nagy távolságot sokkal könnyebb ezekkel kivitelezni, sokkal kisebb erőfeszítéssel, a bot rugalmasságának köszönhetően sokkal nagyobb távolságba tudjuk, mint az eddigi bármelyik féderbotunkkal bejuttatni a végszeréket. Ez, hogyha mérve van, akkor sokan, akik már megvették és kipróbálták, 10-20 vagy akár 30 méterrel nagyobb dobótávolságról számoltak be, és büszkén jelentették, hogy végre a vágyott távolság elérhetővé vált.
És amikor megjelentek ezek a horgászbotok, talán a legtöbb komment arról szólt, ezek alatt a filmek vagy posztok alatt, hogy vajon készül-e ugyanebből az anyagból, ugyanezzel a gyártás technológiával a Kaiwo által folyóvízi féderbot is. Örömmel jelentem, hogy igen. Ez a botcsalád 3 különböző méretben érhető el, készül belőle egy 3 méteres, kifejezetten csónakos változat, és készül belőle 2 parti, 3,6 és 3,95 méter hosszúságú változat is. E horgászbot rendkívüli erejét és rugalmasságát hasonlóképpen, mint az előbb említett 2 botcsaládnál is, a világ egyik legjobb karbon alapanyaga, a japán Toray T1100G M40X karbon alapanyag biztosítja. Ebből az alapanyagból a Kaiwo titkos gyártás technológiájával ötvözve készülnek azok a szinte törhetetlen nagy teherbírású spitzbotok és a már korábban említett horgászbotok, illetve ez a féderbot is, amely lehetővé teszi azt, hogy ezzel a horgászbottal akár 500 g ösztömegű végszeléket is be tudjunk dobni. Ezért is található a megnevezésében az 500. Így ennek a botnak és a másik 2 társának is a dobósúlyát 100-500 g közé kalibráltuk. Nagyon fontos, hogy ezek az adatok, ezek nem lehet légből kapottak. Tehát nem csak én, hanem nyilván akik megvásárolják, ki fogják majd ezt próbálni, és saját maguk fognak arról meggyőződni, hogy valóban el lehet ezzel a horgászbottal úgy dobni 500 g-ot, hogy nem törik 8 darabba. Eddig is voltak erős, rugalmas folyóvízi féderbotjaink a Biodymer Teamfeder kínálatban, hiszen a Big Riverrel is 350 g-ot el lehetett dobni, de az már nagyon csücskös volt. És ezt szerettem volna még feljebb tolni, de nem azért, hogy el lehessen vele dobni 500 g-ot, egy fél téglát, hiszen hogyha olyan gyors folyású vizen horgászunk, ahol ilyen nehéz végszelék áll csak meg, azt nagyon nehéz meghorgászni. Ez alapvetően, ez az adat azt hivatott szolgálni, hogy megmutathassuk, hogy valóban képesek vagyunk mindenkitől rugalmasabb és erősebb horgászbotot gyártani. Nagyon fontos és hangsúlyos, hogy emellett a bot rendkívül karcsú és vékony maradt. Mert ugye általában egy 500 g dobósúlyú bot feldereng az emberek gondolatában, az egyenlő már egy harcsázó bottal, vagy egy surfbottal, amely képtelen rugalmasság, vagy képtelen görbületre. Na most ez ellentétben a rendkívül nagy dobósúly tartomány ellenére nagyon kecses, nagyon vékony és rugalmas tudott maradni. Amikor értesítettek arról, hogy elkészültek ezeknek a horgászbotoknak az első mintadarabjai, azonnal soron kívül Kínába utaztam, és a mérnökökkel Kínában egy tónak a partján próbáltuk ki. Lesz, ami lesz, lássuk, valóban képes-e, és kezembe adtak egy kereken 500 g-os tengeri olomot, amelyet ott a szemük láttára dobtam el. Soha nem dobtam még el féderbottal ekkora nagy ösztömeget, vagy ekkora súlyt. Megmondom őszintén, volt bennem nem kis félsz, hogy amikor ellendítem, hogyan fog ez a 8 darabba széttörni, és nem tört szét. Na most az igazi nagy ágyú. 500 g kerül a főzsinór végébe, a karabinerbe. Hogyha azt ígértük, vagy azt várjuk el ettől a bottól, ettől a gyártótól, hogy akár 500 g-ot is el lehessen vele dobni, hát akkor most kiderül, hogy elbírja vagy sem. Ezért ez már görbít rendesen a botot, de még mindig azt érzem, hogy a test, a bot test, az kellően kemény tudott maradni, de ugyanakkor rugalmas. Nyilván, ha nem lenne rugalmas, akkor nem volna képes ekkora súly bevetésére sem. Na vajon bírja. Wow! El tudtam dobni, és nem törött el a bot. Soha nem dobtam még el ilyen nagy súlyt egyetlen egy féderbottal sem. Ez egy történelmi pillanat, mint láttátok. Ez a bot képes volt erre. Azt a mindenségit. Megcsináltuk. Kolaj, kolaj! Newbie! 炸弹 Facehand newbie! Facehand ba! Ő a mérnök. Az ő remek műve ez, illetve hát a közös munkánk, a közös fejlesztő munkánk eredménye.
amely során egyértelműen meghatároztam, mit szeretnék, milyen karakterisztikával, milyen paraméterekkel, és ez a nagyszerű ember, aki itt van mellettem, ő pedig ezt megvalósította. OK。 Sisie! Wow! Nem is bírom fogni ezt a nagy súlyt. Itt van. 500克。 500 g. A család 3 tagból áll, 3 méter, 360 és 395 cm-es hosszban. A legrövidebb taggal is megnézem, hogy bírja ezt a óriási igénybevételt. Mint látjátok, ennek a végére is kezdésnek mindjárt az 500 g-os nehezéket akasztottam. Ha kell, akkor most törjön el. Ennek sem okozott problémát. Könnyedén bevetette az 500 g-ot, bár mivel a bot rövidebb, kisebb az erőkar, ezért nyilván nem tudtam olyan távolságba a kezdésnek ellendíteni, bedobni a súlyt, de ez is gond nélkül képes erre. Berobja az 500 g-ot. Itt a 3 különböző hosszúságú új Bidome Extreme 500 River Feeder bot, 3 méteres, 360-as és 395 cm-es hosszakban. Most már túl vagyok a dobóteszten, és mindegyik képes volt a legnagyobb 500 g-os hatalmas tengeri ólom bevetésére, anélkül, hogy eltörtek volna. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak és akár azonnal postázhatók vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu Rendelj a webáruházunkból vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu A sikeres kínai tesztek után hazahoztam a mintadarabokat, és átadtam egyik botnyűvő kollégámnak, Sipos Gábornak, aki képes minden horgászeszközt a lehető leggyorsabban leamortizálni, és bármelyik horgászbotunknak a gyenge pontját megtalálni. De komolyra fordítva a szót, nagyon büszke vagyok arra, hogy többek között ezt a horgászbotot használva Sipi a Kék Duna Horgász Egyesület által rendezett Dunai horgászversenyen az első helyet szerezte meg, úgy, hogy mindenkitől távolabb, kereken 70 méter távolságra horgászott. Ide egy 170 g alapsúlyú kosarat megtöltve 220, 230, 250 g ösztömegű végszereiket tudott folyamatosan, és ami nagyon fontos, hajszálpontosan ugyanabba a területbe bedobni. Ez is kellett ahhoz, hogy a mezőny sűrűjében össze tudja gyűjteni a halakat, és végül meg tudja nyerni a versenyt. Még egyszer mondom, ízlelgessük ezt a számot, 70 méterre horgászott a partról a Dunában ezzel a bottal, úgyhogy a botot nem tölte szét. Most tudtam először használni éles körülmények között horgászversenyen az új Kaiwo folyóvízi féderbotot. Hát fantasztikus vele pecázni. Igazából az a probléma, hogy csak egy van belőle egyelőre, a prototípus, ez a tesztbot, amit ma nyúztam, de fantasztikusan dolgozott. Annyira stabilan tudtam vele meghorgászni azt a 70 méter, bizony 70 méter nagy, nehéz kosárra, hogy tudtam róla fogni csodálatos halakat. De ha még ez nem lenne elég, Sipi folytatta a botnyúzó teszteket Maconkai víztározón, ahol ezt a horgászbotot alapozó etetéshez vetette be. Ez annyit jelentett, hogy egy 65 g alapsúlyú Dart pelletféder kosárra gyúrt rá pelletgombócot, és ilyen narancsnyi nagyságú, hát minimum 150 g, de lehet, hogy még azt meghaladó ösztömegű
gombócokat dobott be 95-100 méterre, szintén nagyon pontosan viharos szélben. Úgyhogy a bot meg se nyekkent. Ugye ez a bot már járt a Metódféder országos bajnokság döntőjén Fias Dénes barátunknál is, aki szintén nem kímélve próbálta a lehető legnagyobb dobótávolságot elérve ezt a horgászbotot eltörni, neki sem sikerült. És most itt van a kezemben, a Dunán ezzel horgászom, és még mindig egyben van. Na és akkor hadd mutassam meg nektek, hogy hogyan lehet ezzel akár tényleg 500 grammot úgy bedobni, hogy a bot nem törik el. Ehhez még egy kicsit növelnem kell a kosarak számát. Egy kicsit leegyszerűsítettem a képletet, hogy minél könnyebben nyomon követhető legyen mindez. Egy 240 és egy 270 g alapsúlyú kosarat helyeztem a karabinerbe. Hát ez tesók között is 510 g, tehát ez eléri, sőt meg is haladja az általunk állított 500 g-os bedobható végszelék össztömegét. Szóval ez van most belakasztva ebbe a karabinerbe. Az a kérésem, hogyha ezt ki akarjátok majd ti is próbálni, minden apró részletre figyeljetek oda. Azért látszik, hogy az az 500 g azért már meggörbítja a botot, de nem vágja karikába. Szóval a spiccet, illetve a bot első harmadát azt szépen legörbíti, de látszik, hogy a második harmad, illetve a nyíltak környéki rész, az feszes marad. Hát nyilván ez adja a botnak az erejét, gerincességét és rendkívüli rugalmasságát, ez a teherviselő rész. Szóval, amikor ezt be akarjátok dobni, akkor mindenképpen ügyeljetek arra, hogy a spiccre véletlenül se tekeredjen rá a fonott dobelőke, mert a lendítés pillanatában ez garantáltan letép, letör, leszakít mindent. A következő, amit mindenképpen ellenőrizzetek le, hogy a főféke az ósónak az legyen teljesen beszorítva. Nehogy véletlenül megcsúszson a fonott dobelőke. Jó, most van rajtam dobó ujj, így nem vágja az ujjamat, de garantáltan elvágná. A felkapókart lehajtva szépen lassan hozzuk hátra ezt a súlyt, és ezt nem lehet gyorsan, hatalmas lendülettel eldobni, hanem egy ilyen folyamatosan gyorsuló mozdulatsorral lehet eldobni ezt a hatalmas téglát, úgyhogy közben nem törött 8 darabba szét a horgászbot. Nagyon nehéz egyébként ekkora súlyt mozgatni, de lám, a horgászbot ezt is bírja, mint láttátok, nem tört szét. Amikor kérdeztem a mérnököket, hogy miért nem törik szét a horgászbot ilyen extrém megterhelés során, akkor azt mondták, hogy a titok az a rendkívül jó minőségű alapanyag, de hát persze ezt nagyon sok cég, neves cég és gyártó használja már, amit ők ehhez pluszba hozzátesznek, az a gyártás technológia. Szóval ez együtt eredményezi azt, hogy kapunk egy ilyen fantasztikus paraméterekkel rendelkező horgászbotot, amely során, ahogy a mérnök mondta, a torzítást, ezt az extrém megterhelést jobban bírja, mint bármelyik másik általunk eddig ismert horgászbot. Még két fontos dolog, amit szeretnék erről a horgászbotról megosztani. Az egyik az a gyűrűsora. Ez pont ugyanaz a megnövelt gyűrű átmérővel rendelkező gyűrűsor, mint ami a Longcast féderbotokon is található, illetve a másik fontos tulajdonsága, hogy a rezgőspicce, ami ezen a horgászboton található, az pont ugyanaz, mint a Longcast féderbotoknak a rezgőspicce. Azaz az átmérője és az erőssége azonos. Így ennek köszönhetően, hogyha mondjuk valaki már meglepte magát egy Longcast féderbottal, és szeretne egy magas minőségű folyóvízi féderbotot is, akkor
a spicc utánpótlása az garantált, mert a két botnak a spiccei kompatibilisek, azok cserélhetők. Így nem kell újabb spicckészletet vásárolni, hogyha mindkét botot szeretnénk használni. Ez a hal felállította ládám mellől, olyan vehemenciával kapta el a csalit. Nehéz a csontitól jobb csalit találni az őszi márna horgászat során, de ez nem jelenti azt, hogy nincs más eredményes csali, de ezzel a legkönnyebb megfogni őket. Nagyon szép hal. Minden módszernek, így a márnázásnak is megvannak a maga apró trükkjei, hasznos praktikái. Korábban már mutattam, hogy a legeredményesebb és leggyorsabban halat adó csali a csonthukac. Azonban számos alkalommal megtapasztaltam azt, hogy úgy veszem ki a végszeléket, hogy a csonti, úgy szoktuk mondani, hogy meg van rágva. Tehát egyértelműen látszódik, hogy a hal megcsócsálta, de nem láttam a spiccen egyetlen egy kapás sem. Vagy az is előfordul, hogy üresen veszem ki a horgot, tehát a halak le tudták úgy csipegetni, hogy igazából nem akadtak horogra. Ha azt a csalizási módot alkalmazzátok, amit most megmutatok nektek, ilyen nagyon-nagyon ritkán fordulhat elő, és sokkal gyorsabban következik be a kapás. A horogra elsőként ugyanúgy egy-két szem csontit tűzök, szeretem a különböző színeket variálni,
Elsőként egy pirosat tűzök, a következő az egy fehér, és fontos, hogy ezt úgy tűzzétek meg, hogy a vastagabbik felénél vékonyan, hogy ne pukkanjon szét, így kell megtűzni. Így tud a legjobban fickándozni és életben maradni. De ez még nem minden, ezután jön egy pufi. Mi korábban Féder Pufi Set néven, most pedig Busa Pufi Set néven árusítjuk az ilyen kis dobozokban szeparáltan elkülönülő és különböző színű technopufi csalinkat. Ebből is nekem az egyik legfogósabb a sárga és a piros színű változat. Ebből feltűzök egy szemet, ügyelve arra, hogy ne repedjen szét, majd újabb színes csontik jönnek, vagy akár még tehetünk föl pinkit is, amely tovább növeli a csali kontrasztosságát, színességét. A pinki az ugye egy kisebb méretű csontukac, na így néz ki. Ez a kis pufi képes arra, hogy horoggal együtt a teljes csalit megemelje, tehát ez teljes előkehozban lebeg. De mivel ugye a folyóvízi horogelőkék azok általában legalább 1 méter hosszúságúak, akkor így elgondolkodik az ember, hogy mi a franc van, tehát a mederfenéktől 1 méterre elemelkedve víz közt kell arra horgászni. Most jön a dolog érdekessége, és mivel előttem kristálytiszta a víz, így egy GoPro segítségével meg tudom nektek azt mutatni, hogy mi történik ezzel a csalival, amikor a mederfenékre süllyed a kosárral együtt. Már ez a minimális parcéli sodrás is elegendő ahhoz, hogy ezt a csalit lekényszerítse a mederfenék közelébe, és ott a mederfenékről felfel libbenve, felfel pattanva válik a halak számára láthatóvá. Míg az a csali kombináció, amely teljes egészében süllyed, a mederfenéken marad, az a halak számára gyakorta észrevétlenül úgy el tud tűnni a kövek, kavicsok, kagylók között, hogy igazából azért nem lesz kapásunk, mert nem vették észre a halak. Vagy ha észreveszik, akkor, mint korábban említettem, le tudják csipegetni úgy a halak arról a csontit, hogy nem érzékelünk kapást. Ilyen lebegő csali mellett nem fordulhat elő. Ráadásul ez a felpattanó, izgő-mozgó, folyamatosan aktívan szem előtt lévő csali kombináció ugye pont abban a sávban található, amely mellett elszáguldoznak a kosárból kioldódó finom falatok. A másik érdekessége, ami gondolom feltűnhet mindennek a szereléknek, és elsősorban a horogelőkének, hogy mi a francért kell ilyen hosszú. Miért nem elegendő mondjuk egy ilyen kosár közelében lévő maximum 30 cm hosszúságú horogelőke? Fogtam már azzal is, de én azt tapasztaltam, hogy sokkal előbb fogok halat, hogyha ennek a hossza minimum 1 méter, vagy akár meg is haladhatja az 1 métert. Folyóvízen a hal mindig alulról érkezik, soha nem a kosár fölül. Tehát ugye a hal a kosárból kioldódó szemcséket szedegeti össze, és ez a 100-120 cm körüli horogelőke hossz vált be a legjobban, ezzel van leggyorsabban kapásom.
szakadás tökéletes, aminek így alig lehet átérni a hátát, aminek így bele kell kapaszkodni a tarkójába, az már a természetesebbek közül való. Nézzétek, milyen szép. Imádom a folyóvízi halakat, imádom a márnát. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó Horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó Horgászcentrumban. Hadd mutassak egy érdekes dolgot. Hogyha márna úgy érezzük, hogy kirúgdalta magát, és engedelmeskedik, akkor vissza lehet akasztani fárasztás közben az ósó klipszébe a főzsinort, ezáltal plusz egy dobást megspórolunk. Az mindig nagyon látványos, hogyha márna akad a horogra, a kapás az nagyon vehemens, szinte görbíti a botot, majd utána adni kell neki a zsinort, hadd szaladjon, és amikor futott egy jó pár métert, akkor utána át lehet venni az irányítást felette, és tudjuk magunk felé húzni. Persze a sodrás erejét kihasználva próbál ilyenkor is menekülni, vagy az erejét kicsit tartalékon égetni. Mindenképpen a hosszabb botokat részesítem előnyben a parti horgászatok során, tehát nem véletlen horgászok 395 cm hosszúságú horgászbottal, mert a legtöbb terület az általában azért kagylóval, kövekkel, a Dunáról beszélve, szóval ezekkel van tarkítva és a mederben megszórva. Egy nagyobb bottal, ahol magasabbra lehet emelni a főzsinort, könnyebb veszélyes tárgyak mellől elemelni a halat, könnyebb a szakadás veszélyét elkerülni. Mindenképpen gyorsfékes orsót javaslok, mert ezzel lehet azt elérni, hogy ha a hal megugrik, akkor azonnal tudjunk reagálni erre. Ez a hal már békésen ide kijött. Pedig nem kicsi.
szép, hogy alig bírom átérni a halat. Wow. A sok évtizedes folyóvízi horgászmúltnak azért van annyi előnye, hogy az évek alatt nyugodtan mondhatom, tökéletesre csiszoltam azt a végszereléket, amelyet most is a márna horgászat során használok. Ilyen apró, finom, pici módosításokkal jutottam el arra a szintre, ahol most tartok. Ez nem jelenti azt, hogy jövőre nem fogok tudni még jobbat csinálni, de úgy gondolom, hogy jelen pillanatban ez az egyik leghatékonyabb, hogyha márna horgászatáról van szó. Épp ideje ennek az elemeit megmutatni, amelynek az egyik legfontosabb alkotó eleme a megfelelő horog. Azt vettem észre, hogy a horog mérete az sokkal fontosabb, mondjuk, mint az, hogy milyen vastag monofil horogelőkére van ez felkötve. Persze felköthetjük fonotra is, de a monofil az sokszor sokkal ellenállóbb, főleg egy kagylós mederfenéken. Többet bír, mint egy vékony horogelőke, hiába erősebb az. Lényeg a lényeg, hogy 10-esnél nagyobb horgot a legritkább esetben használok, és nekem, ami kifejezetten bevált, az ez a horogtípus. És ez nem csak metódféder horgászat során, hanem márna horgászata során is tökéletesen használható. Ezt 22-es monofil horogelőkére kötöttem, ennek a hossza ugye minimum 1 méter, és ez belecsatlakozik egy nagyon praktikus kis kapocsba, amelynek a végén egy gumikúp található. Ebbe a kis kampóba nagyon gyorsan be lehet akasztani a horogelőkét, és visszazárva a gumikúpot lehet azt rögzíteni. Ráadásul a horogelőke bepöndörödését meggátolja ennek a végén található kis forgó. Tovább haladva van itt egy 20 cm hosszúságú erőgumi. Ez ad tulajdonképpen még egy plusz rugalmasságot a végszereléknek. Ugye a fonott dobelőke és az erős bot, hogyha nem lenne elég rugalmas, ha le kellene extrém módon finomítani, még kisebb horgot, még vékonyabb horogelőkét kellene használni, akkor az erőgumi segít abban, hogy a hal ne tudja eltépni a horogelőkénket. Illetve ez egyben jó távtartó, gubancgátó szerepet is tölt be. A kosár mellett ez úgy eltartja a horogelőkét, hogy lényegesen nehezebben tud visszacsapódni és felgubancolódni. Tehát 2 szerepet tölt be. Az erőgumi másik végét egy kisméretű forgóba kötöttem, amelynek a főzsinór felüli végét egy gumi haranggal lefedem. Ez ütközőként is szolgál, megvédi a kötést, meg a forgó végét a rácsapódó nagysúlyú kosártól. A kosár egy speciális csúszó karabinerbe van csatlakoztatva. Ez a színes kapocs, ez egy nagy teherbírású kapocs, amely mindkét végén olyan fém illesztések, illetve gyűrűk találhatók, amelyek megegyeznek a horgászbotokon található szikgyűrűkkel. Tehát ezek olyan fém betétek, amelyek garantáltan nem sértik, nem dörzsölik el a zsinort. Nagyon fontos ez, mert a hagyományos karabinerek egy idő után egyébként kikezdik, főleg itt ezt a részt, és nem egyszer előfordult az, hogy dobás közben sajnos elszakadt. Mióta ezt a csúszó karabinert, ezt a speciális kapcsot használom, azóta ilyen nem fordult elő, szakadásom itt nem volt. A nagysúlyú kosarak biztonságos eldobása csak fonott dobelőke zsinórral végrehajtható. Ez egy 29-es Ovner Kizuna, amely a bot hosszának a 2-szerese, és ez csatlakozik a főzsinóromhoz, amelynek az átmérője 20-as.
Ez valószínűleg nem márna. Vagy jászkeszek, vagy paduc, hamarosan ki fog derülni. Leánykoncér. Szép fülgehal. Nem kell bélvizsgálatot csinálni a halnál. Látjátok? A leánykoncér már fossa ki a finom peletszemeket, és egyértelműen a sárgát válogatta ki. Ebben van már csonti is, de falatozott belőle bőven. A leánykoncér Magyarországon védett, így a kifogása után azonnal vissza kell helyezni. Én is ezt teszem. A folyóvízi horgászatok során van még egy nagyon fontos szempont, amely nagymértékben befolyásolja az eredményességünket. Nagyon sokat beszéltem már erről a korábbi Dunai filmjeimben is, ez pedig nem más, mint a helyválasztás. Nagyon jól tudom azt, hogy nagyon sokan, amikor megnézik egy filmemet, akkor kielemzik pontosan, hogy hol lehetett ez a helyszín, majd megtalálva azt, mintha a Szent Grált megtalálták volna, leülnek, és azt gondolják, hogy csak is kizárólag itt lehet ezt a módszert gyakorolni, csak is kizárólag itt lehet jelen esetben márnát fogni. Van egy jó hírem, nincs szükségetek arra, hogy különleges helyet keressetek. Ez a módszer, amit most bemutattam, ha valaki egy az egyben lemásolja, ugyanezt a végszeléket összeállítja, ugyanezeket a csalogatóanyagokat használja, ugyanezeket a csalizási trükköket alkalmazza, és képes arra, hogy a végszelékét bedobja 40 méter távolságba legalább 3-szor egymás után ugyanoda, 100%-ig biztos vagyok benne, hogy fog tudni márnákat fogni. Szóval ez a módszer a Duna magyarországi teljes szakaszán, legyen szó Esztergomról, akár Budapest belvárosáról, Bajáról, mindenhol működik, és nem csak azért, mert annyira hatékony, hanem mert időközben a halgazdálkodásnak köszönhetően, illetve ugye hát már több mint 10 éve nincs természetes vízi halászat, nincs akik ritkítsák a márnáinkat, olyan szépen felszaporodott a márna állománya, hogy tényleg élményt jelent bárki számára ezekre a halakra horgászni az ország bármely területén. Szóval azok, akik még soha nem próbálták a dunai horgászatot, ezekkel az oktatóanyagokkal megspékelve nehezen tudnak hibázni, és nem hétköznapi élményekben lehet részük, hogyha rápróbálnak. Késő délutánra még a nap is kisütött, feloszlottak a felhők, egész nap nem láttuk a napot, és egy újabb, határozott márnakapásra vághattam be. Érdekes, hogy ebben a távolságban, a parttól 40 méterre, úgyhogy 100%-ig biztos vagyok benne, hogy kristálytiszta ott is a víz, a hal mégis biztonságban érzi magát és aktív. Tehát tulajdonképpen egész nap lehet őket fogni. Ez már a, nem is tudom, 10. vagy nem is tudom, márna, ami a mai nap folyamán hologra került, úgyhogy közben azért forgatunk, videófelvételeket készítünk, de hogyha bent van a horog, jó helyen van a végszerelék, kapás érkezik.
szép faj. Majd kifordítja a kezemből a sodrás ereje a merítőt is. Annyira tója a Duna. Ez az. A merítőt is ki kell fárasztanom. Hát itt a nap márnája, amit ráadásul a nap szépen meg is világít, meg is süt. A teljes testhossza a farokúszóval együtt kereken 70 cm. Ilyen egy hibátlan, erőtől duzzadó folyóvízi márna a Nagy Dunából. A módszer ékes bizonyítéka, hogy tökéletesen működik minden, amit összeraktam. Az előttem sodródó farönk mozgási sebességéből azért lehet következtetni a folyó folyási sebességére. Hát ez konkrétan megy, mint az állat. Nem kérdés, hogy ez a horgászbot kiállta az idők és a teszthorgászok próbáját, hiszen, mint korábban említettem, kezdődött a terhelési próbája Kínában, nem törött el, hazahoztam, folytatta Sipi, nem tudta eltörni, folytatta Fias Dénes barátom, ő is tudta eltörni. Mint láttátok, a kemény Dunai terepet is nagyszerűen bírta, és van egy jó hírem a film végére. Ha mi nem tudtuk eltörni, mondhatnám azt, hogy próbáld meg te, de nem ez a felhívás lényege, hanem szeretném ezt egy valakinek felajánlani, szeretném ezt egy valakinek ajándékba odaadni. Lehet, hogy te leszel ennek a horgászbotnak a végleges boldog tulajdonosa. Mit kell ezért csinálni? Nincs más teendőd, mint itt kommentben, film alatt leírni, hogy hol használnád. Én majd átnézem ezeket, és kiválasztok egy valakit, akinek elküldöm ajándékba ezt a horgászbotot. Ha tetszett a film, ha hasznosnak vélitek, akkor dobjatok rá egy lájkot. Dunai márnahorgászat új alapokon. Teljes módszer bemutatása. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor.